Sziasztok! Van beszállókártya? Van. Képzeld el, hogy van. Idébb álljak? Odébb álljak? Nem, nagyon. Idébb álljak, odébb álljak. Nekem 4 pillanat. Úgy ki az a... Ajajaj. Nem tudom, jó ez így, nem? Én átmegyek oda, hogy gyere át. Itt várj. A mai sajtótájékoztató remélem gurulással kezdődik majd. A Malév gurul, ezt nyugodtan mondhatjuk, hiszen az érdeklődés az Egyesület iránt nagy, úgyhogy nem is szaporítom a szót. Először bemutatom a mai sajtótájékoztatónk vendégeit. A sarokból haladnék. Banyár László úr, ő a 18. kerületi Non-Profit ZRT-nek a vezérigazgatója. Azért jött el, hiszen ez a kerület a leginkább érintett a Malév múltjában, és reméljük, hogy a Malért jövőjében is. Demeter Csaba, a Malév pilótája, a Hunalpa képviseletében is jelen van. Vécsei Mihály, a Malért Egyesület elnöke, és a MUIS, a Magyar Utazás Közvetítők, Utazásszervezők és Utazás Közvetítők képviseletében Bakó Balázs, aki a kommunikációs bizottságnak a tagja. Közben próbáltam így a kamerák elől elbújni, hogy mind Vécsei Mihály elnök úr szóljon egy pár szót. Köszönöm szépen, nagy tisztelettel köszöntök mindenkit a Magyar Légiközlekedésért Egyesület nevében, és kollégáim nevében is. Pákó, gyere át ide a másik oldalra, arra kérlek. Több apropója is van a mai sajtótájékoztatónak, de még mielőtt előre szaladnánk a programmal, engedjétek meg, hogy néhány szót szóljak az elmúlt hetek munkájáról, hiszen gyakorlatilag 2 héttel ezelőtt alakult meg a Magyar Légiközlekedésért Egyesület. Ma már büszkén mondhatom, hogy körülbelül 15 000 embert számlálunk, ennyien vannak a táborunkban, ennyien vannak mögöttünk, akik ezt az elvet vallják, hogy minél előbb és minél hamarabb létre kell hozni egy új légitársaságot Magyarországon. Hogy ez a légitársaság nemzeti lesz, vagy nem nemzeti, vagy csak azért lesz nemzeti, mert magyarok dolgoznak benne, ez majd a jövő zenéje. Mi egyébként egy írott levél formájában az elmúlt héten, amelyről hírt is adtunk a médiumokban, megkerestük a minisztériumot, dr. Fölner Pálnak írtunk egy levelet, ez itt látható a projektoron. Erre a levélre gyakorlatilag ugye mai az 3,5 munkanap telt el, eddig még választ nem kaptunk, bízunk abban egyébként, hogy a minisztérium mi hamarabb ezt a levelet, a válaszlevelet meg fogja részünkre küldeni, és érdemben is tudunk velük tárgyalni, hiszen ma már elmondhatom, és ezt büszkén is mondom és vállalom, hogy a Magyar Légiközlekedésért Egyesület ez már nem egy civil szervezet, hanem egy civil és szakmai alapokon nyugvó egyesület, hiszen rengeteg szakmai szakember keresett meg bennünket az elmúlt napokban, komoly humántőkével bírunk most már, és én azt gondolom, hogy menni kell előre azért az ügyért, hogy mi hamarabb felszállhassanak a repülőgépek Magyarországról, és újra legyen kék orrú repülőgép a légtérben, Magyarországon és a nemzetközi légterekben. Ennek kapcsán fölvettük több szervezettel is a kapcsolatot, ugye itt szeretném megemlíteni a Hunalpát, a Közforgalmú Pilóták Egyesületét, a Hunakkát, a Légiutas Kísérők Egyesületét, a Magyar Repülőszövetséget, hiszen számukra is fontos ez, kiemelném itt a Repülőszövetséget, hiszen a repülésben dolgozók utánpótlásának ugye ők egy alapbázisa, gyakorlatilag ez kihat a sportrepülésre, kihat a képzésre, a Malév bedőlése számos kérdést felvet, ennek a volumenét, ennek a kifutását jelen pillanatban még látni szerintem senki nem tudja. Egy biztos, hogy összefogtunk most egy cél érdekében, és persze nem utolsó sorban a Magyar Utazásszervezők és Utazás Közvetítők Szövetsége, hiszen a MUIS egy nagyon komoly szervezet, gyakorlatilag ezt bizonyára tudjátok ti is a sajtóból és egyéb értesülésekből, hogy a Malév abban a 1,5-2 hónapban közel 750 000 darab jegyet értékesített, ami egy nagyon komoly teljesítmény, és ebből a 750 000 darabból 250 000 darabot, 4 milliót a magyar utazási irodák értékesítettek, de majd ezt Balázs mellettem itt természetesen el fogja mondani, és az ezzel kapcsolatos hozadékokat. Úgyhogy az elején egy ilyen ünnepélyes pillanat lenne, hiszen most szeretnénk egy együttműködési megállapodást aláírni ugye a Hunalpával, a Hunakkával, a MUIS-szal és persze a Magyar Repülőszövetséggel. Az operatőr kollégákat kérem, hogyha most itt stoff van, ugye, snit, ezt ha kell, akkor kétszer eljátszuk a kamerák miatt, és akkor arra kérném Jóri Tamást, Bajnai Ágnest, ugye Demeter Csaba itt van mellettem,
Bakó Balázs szintén itt van mellettem, hogy akkor ezeket az együttműködési megállapodásokat most kézjegyeinkkel ellátnánk, és aztán természetesen folytatjuk tovább a sajtótájékoztatót, hiszen ez egy nagyon komoly pillanat, egyrészt a mi számunkra is, hogy egy nagyon komoly szakmai csapat áll most már mellénk ezen a területen is, és hát megyünk előre. Eznek ékes bizonyítéka az, hogy most kézjegyeinkkel el fogjuk látni ezeket a szerződéseket. Igen, akkor kérnünk szépen Bajner Ágnest, ugye Demeter Csaba és Jóri Tamás kint az asztalnál, és akkor De hát ezt nem lehetne, úgyhogy az asztal meg én valahogy. Oda menjen a kettő közé. amíg én itt A megpróbálom kettő közé áll. legugolni, és akkor Ágnes. Egyszer ez a... Tehát még egyszer a Hunakka, a Hunapa, a Magyar Köszönjük szépen Jóri Repülőszövetség. Tamást. Kérnénk szépen akkor a Jóri repülőszövetség. Tamás, a Magyar Repülőszövetség részéről. Szépen gratulálok. Sikeres együttműködést. Bakó Balázs, És akkor Bakó Balázs úr a... Magyar Utazás Szervezők és Utazás Közvetítők Szövetsége. Köszönjük szépen! És akkor végül, de nem utolsó sorban a Közforgalmú Pilóták Egyesület. Demeter Csaba. A Hunalpa nevében. Köszönjük szépen! Alacsony. Ez csak én tudom. Remélem megvolt. Ezeken nagyon gép. Meg kéne ismételni, nem sikerült. Köszönjük szépen, tehát a lényeg az, hogy vidám a hangulat, és hát látjátok azért a vidámság mellett szakmai dolgok is történnek az életünkben, hiszen az elmúlt héten rengeteget dolgoztunk, hát elmúlt héten mit mondhatom, egy hónapja már gyakorlatilag ezzel kelünk és fekszünk, de hát rajtunk kívül persze vannak még több ezren így ebben az országban, legfőképpen azok, akik ugye az utcára kerültek, úgyhogy én nem is nagyon húznám a szót, hiszen rengeteg pilóta, légiutas kísérő, szerelők, földi személyzet, kereskedelmi szakemberek és így tovább vannak munkanélkül, hogy velük most mi a helyzet, ezt el fogja nekünk mondani Demeter Csaba. Szeretettel köszöntök mindenkit, és egy pár számmal készültem, hogy körülbelül mi a helyzet most jelen pillanatban. Ugye tudjuk, hogy a Malév és a hozzá szorosan kapcsolódó cégek körül nagy a felhajtás. Ugye a Malévnál az összes dolgozó megkapta a csoportos létszámleépítésről szóló értesítőt. Ez most március 8-án, 9-én történt meg. Következő hónap április 9-én fog ez életbe lépni, illetve akkor fogjuk megkapni a felmondó levelünket. Ez több mint 1000 ember, 1500 embert érint körülbelül. De tovább ugye a légutas kísérők szintén ebbe a csoportba tartoznak, illetve van a légutas kísérők közül, akik egy külső cégen keresztül dolgoztak a Malévnál, ők is ilyen 180 fő körül, ők első körben megkapták. Az, hogy ki tudott közülük elhelyezkedni, körülbelül 20 fő jelen pillanatban, aki a légiiparban tovább tudott lépni, ugye főleg a konkurens légitársaságoknál, illetve van egy-két, körülbelül 10 ember, akik külföldre mentek német légitársasághoz, de csak szezonális jelleggel október 31-ig van szerződésük. Tehát katasztrofális ebből a szempontból a helyzet. De erre számítottunk egyébként, hogy a lányok nehezebben fognak tudni elhelyezkedni. A pilóták közül 50 és 60 között van az a fő, akik jelen pillanatban már egy olyan folyamatban vannak, ami még nem jelenti azt, hogy dolgozhatnak majd máshol. Megfeleltek azon a szűrésen, amit az első körben végig kellett csinálniuk. Most földi kurzuson tartanak, illetve majd ugyanúgy vizsgázniuk kell. Tehát ezt a 200 emberből egyelőre 50-nek van lehetősége elhelyezkedni. Nagyon sok cégnél, ugye ezt a korábbi sajtótájékoztatón elmondtuk, hogy az életkor miatt nagyon korlátozott a lehetősége. Az 52 év fölöttieket gyakorlatilag sehol nem várják tárt karokkal. És ugye itt főleg Kínáról és az arab részről beszélek. Kínában nagyon kemények a feltételek, és 52 év fölött esélytelen mindenki. Aztán ugye itt a földi személyzet, tudjuk, hogy a ground handlinget és az acélt tovább tartják életbe, de természetesen őrlángon,
üzemelnek, ami azt jelenti, hogy minimum személyzettel, amennyi az alapvető kiszolgáláshoz szükséges. Ez azt jelentette, a múlt héten kb. 450 ember kapta meg a levelét a ground handlingnél, és kb. 250 műszaki. Na most gondolhatjuk, hogy ők nekik milyen esélyeik vannak tovább lépésre. Voltak itt egyébként arab részről földi személyzetekre screeningeltetni, de én ezen elmentem, megnéztem, hogy mit ajánlanak a földi személyzeteknek. Gyakorlatilag a létraaljáról kell elindulni, egy nagyon minimális csomaggal, és aztán, ha sikerül, akkor tovább tudnak lépni. Tehát gyakorlatilag ezeknek az embereknek nem hiszem, hogy túl sok esélyük lenne arra, hogy ugyanebben a szakmában hasonló körülmények között munkát találjanak. Tehát egyelőre én azt gondolom, hogy elég elszomorító a helyzet. Persze folyamatosan járnak a pilóta kollégák és a földi kollégák is felvételizni, screeningekre. Ezek a hó végére fognak valószínűleg realizálódni, hogy sikerült vagy nem sikerült. Köszönjük szépen Demeter Csavának. Mennénk is tovább, de annyi azért nekem is eszembe jutott, ugye az előbb említettem, hogy megkerestük a minisztériumot, és jelen pillanatban még választ nem kaptunk. Meggyőződésünk, hogy jelenleg egy picit fékezi is a rendszert az, hogy a minisztériumnak nincs még konkrét álláspontja. Ezt arra értjük, hogy gyakorlatilag már lehetne előre haladni, hiszen folynak tárgyalások, különböző csapatok dolgoznak együtt és külön természetesen, és addig, amíg a kormánynak, illetve a minisztériumnak nincs konkrét állásfoglalása, akár írott vagy szóbeli formában ezzel kapcsolatban, hogy mi legyen, addig gyakorlatilag mint egy fékező hatást fejti ki, fékező hatást mutat ezekre a csapatokra, ezekre a munkákra, úgyhogy nekünk ezért is célunk az, hogy minél hamarabb választ kaphassunk, és ha lehet, akkor nyilván együtt a minisztériummal, esetleg az ő segítségükkel, de tudjunk előre haladni, akár egy másik csapattal, akár önállóan. Banyár László vezérigazgató úr, a 18. kerület non-profit társaságának a vezérigazgatója a helyi érdekekről. Szép napot kívánok mindenkinek! Nagyon szépen köszönöm a meghívást erre a sajtótájékoztatóra. Amit én el tudok mondani, mint a 18. kerületi önkormányzat szolgáltató társaságának a vezetője, egyrészt az, hogy nyilván a 18. kerületi önkormányzat az egyfajta felelősséget érez mindazokért, akik itt a malévbedőrése kapcsán munkanélküliek lettek, különös tekintettel azokra a kollégákra és emberekre és családokra, akik a kerületben laknak. Mi, mint egyrészt külön kell választani azokat a dolgokat, amelyeket ugye az önkormányzat vezetése, polgármester úr vezetésével szervez ebben az ügyben. Azt gondolom, hogy ezek nagyon összecsengenek azokkal az erőfeszítésekkel, amelyeket a Malért is végez. Tehát a kerületnek nyilván jó lenne, hogyha mi hamarabb lenne egy másik nemzeti légi forgalmi cég, amelyik betölteni a Malév kiesésével keletkezett űrt. Viszont ugye nyilván addig is élni kell, és dolgozni kellene azoknak az embereknek, akik most utcára kerültek. Mi a magunk részéről még szintén abban a fázisban vagyunk, hogy próbálunk informálódni, és minél részletesebb információkat szerezni arról, hogy tulajdonképpen hány főről is van szó, ezek az emberek milyen végzettségűek, milyen munkatapasztalatokkal rendelkeznek, és amikor ezek az információk a rendelkezésünkre állnak, akkor tudunk igazából mélyebben és minél több embernek valamilyen módon megoldást kínálni. Amikben gondolkodunk, azok a következők. Egyfelől nyilvánvalóan azokat az embereket, akik itt a légitársaságnál dolgoztak, jelentős részük olyan, hogy logikus lenne, hogyha egy másik légitársaságnál folytatnák a pályafutásukat. Tehát nyilván pilótát mondjuk az önkormányzat szervezetében viszonylag nehezen tudunk foglalkoztatni, viszont lehetnek olyan kollégák itt a kiszolgáló és egyéb adminisztratív személyzetben, akik képzettségük, tapasztalatuk révén akár a mi különböző szervezeteinkben is foglalkoztathatóak lennének. Nyilván ezeket a kollégákat próbáljuk megkeresni, magunk munkaerőigényét megfogalmazni, és akár direktbe, akár munkaügyi központon keresztül próbálnánk meg ezekre a szabadon igazolható emberekre kivetni a hálunkat. Ezen kívül működik a Városgazda 18. kerület non-profit ZRT-nél egy vállalkozásfejlesztési központ. Ez kifejezetten azzal a szándékkal jött létre még tavaly, hogy azokat az embereket, akik a 18. kerületben vagy már vállalkozóként próbálnak érvényesülni, vagy azt fontolgatják, hogy munkanélküliként vállalkozást indítsanak, hogy ezeket segítsük elindulni a vállalkozás útján.
Na most ez a vállalkozásfejlesztési központ, azt gondolom, hogy ezzel a történéssel, mármint a Malév csődjével egy újabb kihívás elé került, hiszen azt gondolom, hogy jó néhányan lehetnek az egykori Malév alkalmazottak közül, akik saját lábra próbálnak állni. Azt gondolom, hogy ez a vállalkozásfejlesztési központ ez tud részben tanácsadással, részben különböző kedvezményes hitelekhez, pályázati forrásokhoz való hozzáférés tekintetében segítséget nyújtani. Ezen kívül ugye mi, mint az önkormányzatnak a vagyonkezelő szervezete, rendelkezünk jó néhány olyan üzlethelyiséggel is, ahol ezeket a vállalkozásokat be lehet indítani. Tehát azt gondolom, hogy elég sokféle módon tudjuk segíteni azokat, akik minket megkeresnek. Az, hogy minél többen keressenek meg minket, azt pedig a különböző hírcsatornáikon keresztül próbáljuk is majd hirdetni. Tehát ugye az általunk kiadott 18. kerületi lap és a 18. kerületi televíziónak a lehetőségeit kihasználva mindenképpen fogjuk ezeket az információkat közzétenni. És természetesen azokat az együttműködő szervezeteket is próbáljuk keresni, akiken keresztül még több információhoz tudunk jutni. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen vezérigazgató úrnak, és most egy olyan területre tévedünk, olyan területre repülünk, ami szintén megsínlette ezt az intézkedést. Azt hiszem, hogy a Magyar Utazásszervezők és Utazásközvetítők Szövetségének részéről Bakó Balázs úr fog erről több adatot is elmondani. Kérjük szépen. Köszöntök én is mindenkit, Bakó Balázs vagyok, a MUISZ Kommunikációs Bizottságának tagja, és köszönöm a MUISZ nevében is a lehetőséget. Ugye a magyar utazási irodákat érintően közvetlen és közvetett következményeiről beszélhetünk a Malév leállásának. A közvetlen következmények közé sorolnám mindenképpen azt, amiről ugye Vécsei Misi már beszélt, hogy több mint 750 000 lefoglalt repülőjegyet érint, ezek 2012. októberéig tervezett utazások lettek volna, és ebből közel 4 milliónyit a magyar utazási irodák adtak el. Tehát ilyen formán egyébként Magyarországon 90 JATA iroda van, akik ugye repülőjegy kiállítási joggal rendelkeznek, és hát több száz viszonteladó partnerük van, rájuk közvetve vagy közvetlenül mindenképpen hatott. Ráadásul ez az egész Malév leállás egy olyan időszakban következett be, amikor a magyar utazás szervezők már elkészültek, nagyrészt elkészültek a saját nyári árualapjukkal, katalógusokkal, ezek nyomdában voltak, vagy már elkészültek nyomtatott formában. Tehát nagyon sokaknak újra kellett szervezniük itt a programjukat, új katalógus kiadás, és a többi, és a többi. Egy nagyon fontos közvetlen szempont még az, hogy ez a 90 JATA iroda, akikről beszélünk, a Malév leállásával elesett a negyedik negyedévi szuperjutalékától, amit pontosan már a közvetített repülőjegyek miatt kellett volna megkapnia, és hát ilyen formán ehhez nem jutottak hozzá. Hogyha számokról szeretnénk még beszélni, és ugye azt mindenképpen megemlíteném, hogy ez a becslések szerint ennek a 90 JATA irodának körülbelül egy ilyen 100 millió forintos forgalomkiesést jelentett, tehát maga a leállás. Szintén közvetlen okokhoz sorolhatjuk azt, hogy miként érintette a beutaztató turizmust a Malév leállása. Így gyakorlatilag azonnali visszaesés volt, ami számokban úgy néz ki, hogy körülbelül egy 10 000 vendégészaka, ami becslések szerint egy ilyen 200 millió forintot jelent, tehát ez egy azonnali visszaesés volt ezen a területen. Áttérve a közvetett hatásokra, és még a beutaztatásnál maradva, biztos, hogy jelentős mértékben csökken a beutaztatás, Magyarországra történő beutaztatás volumene, illetve ennek a tevékenységnek vagy a minőségi beutazás csökkenése is várható, nagymértékű csökkenése. Ugye, hogyha abból indulunk ki, hogy a fapadosokkal, akik most jellemzően nagyobb számban vagy nagy számban közlekednek Budapestre, azért jellemzően nem az a vendégkör érkezik, aki a 4-5 csillagos szállodákat veszi igénybe, tehát itt már inkább ugye a 2-3 csillagos szállodák kerültek, vagy kerülhetnek reflektorfénybe.
A magasabb kategóriájú szállodákat pedig ez oly mértékben érintheti, hogy adott esetben ők is kénytelenek lehetnek az áraikat lejjebb vinni, tehát mindenképpen ezt a területet ilyen formán rombolja. Értelemszerűen ezzel összefüggésben kevesebb rendezvényes konferencia is várható Magyarországon, illetve Budapesten, aminek hát részben egy olyan hatása lehet, hogy adott esetben sok éve tervezett új konferencia központ megépítésére, illetve annak a kapacitására, kínálatára nem feltétlenül lesz szükség. Ez meglévő és potenciális munkahelyeket úgy szintén érint, úgyhogy ilyen formán a beutaztató turizmus is nagyon nagy mértékben megsínli. Ha már munkahelyeknél és munkahelyek elvesztésénél tartunk, nyilván ez is egy közvetett eredmény lehet, tehát pontos számadatok még nincsenek, de amint ez érinti a magyar utazási irodákat, a magyar utazási irodákban dolgozók is elveszthetik munkájukat. Ez akár nyilván egy mostantól következő időszakban akár 1000 fő munkahelyének a megszűnését is eredményezheti. Másik általunk nagyon fontosnak tartott hatás, de hát természetesen ezekkel és a forgalomkieséssel összefügg, hogy sok nagy nemzetközi légitársaság, akiknél a Malév a csatlakozást biztosította, most már törölték az járataikat, tehát tengeren túli járatok viszonylag nagy számban szűntek meg. Úgy szintén összefüggésbe hozható ugye a Malév leállásával. És még egy nagyon fontos szempont, szintén a kiutaztató irodákat érinti, üzleti utaztatás. Ugye a Malév, mivel számos desztinációba biztosított repülési lehetőséget, nagyon sok európai nagyvárosba, fővárosba is, ilyen formán az üzleti utazók, üzleti utazások költsége meg fog nőni értelemszerűen, mert átszállással kell utazniuk, mindez növeli a költségeket, repülőtéri illetékeket és a többi, és a többi. Tehát adott esetben szintén forgalomkiesés jelenthet a hazai üzleti utaztatóknál. És végül, de nem utolsó sorban egy nagyon fontos szempont, és itt ugye az utazókról kell mindenképpen úgy szintén beszélnünk. A fapados légitársaságok nem tartoznak bele az úgynevezett, hát a légitársaságok közötti úgynevezett interline szerződések körébe. Tehát amikor a Malév esetében, vagy egy hagyományos légitársaság esetében bármiféle járattörlés volt, akkor a légitársaságok közötti szerződések értelmében más légitársaságokkal kellett az utasokat elutaztatni. Most ebben a körben a fapadosok nincsenek benne, tehát hogyha egy fapados járata késik, kimarad, akkor adott esetben az utasok nem jutnak el a kijelölt vagy a tervezett célállomásra. Úgyhogy a MUIS-nak így összefoglalva azokat, amiket elmondtam, mindenképpen az az álláspontja, hogy az, hogy nincs nemzeti légitársaság, azonnal is érezhető volt, és hosszú távon pedig beláthatatlan következményei vannak, és lesznek. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen, és most a számok és tények után egy másik dologról szeretnénk beszélni, mégpedig arról, hogy a Malévnek több célja is van. És ezek között a célok között van a magyar repülés hagyományainak az ápolása is. Blue Nose program, hallgassák meg Vécsei Mihály elnök urat. Köszönöm szépen. Ha engedjétek meg, hogy kapcsolódjak még az előttem szólókhoz, az imént ugye nem kell nagyon erősíteni, amit Balázs is mondott itt az imént az utazási irodák kapcsán, de a 18. kerület képviselőit azért is hívtuk meg, hiszen ebben a régióban ugye kerül az legtöbb ember az utcára, 18-17. kerület, az agglomeráció, Vecsés, Monor, Üllő, úgyhogy én azt gondolom, hogy egy nagyon fontos dologról hallottatok itt az elmúlt percekben, és akkor, hogy Pákozdi kollégám is elmondta, Blue Nose program, hiszen elindítottunk, annak idején elkezdődött egy Facebook csoport, amely ma már teljesen kinőtte magát, és ugye mi a helyzet, milyen élet van a Malév után, milyen élet lehet, ezt próbáljuk mi is megfejteni, és ezt próbáljuk gyakorlatilag megoldani, hiszen gyakorlatilag itt a Blue Nose név a kékorú repülőgépek kapcsán merült fel, és ezért választottuk ezt. Ebben sok kritikát kaptunk az elmúlt hetekben, ugye sokan mondták, hogy ez nem túl magyaros, nem túl ilyen, nem túl olyan. Azt szeretnénk az első előjelben hangsúlyozni, hogy ez egy munkacím, munkaváltozat. Tehát a Blue Nose programból még bármi lehet a végén, és mi abban bízunk, hogy mi hamarabb ebből egy életképes légitársaság lesz, vagy legalábbis tudunk támogatni akár egy olyan lehetőséget, amely egy életképes légitársaság megvalósítását tűzte ki a zászlajára.
Kérném szépen a kollégámat, ugye a Malév után a kék orrat nyilván senkinek nem kell bemutatni a jelenlévők közül, menjünk tovább egy szlájddal, kérném szépen. Ugye a weboldal le van hozzá védve, Blue Nose és a Malért, a Magyar Légiközlekedésért Egyesület, amely eddig civil volt, de most már hangsúlyozni szeretném sokatszor, hogy civil szakmai egyesületről beszélünk. Ugye ez a weboldal található, bárki megkeres bennünket, akkor itt lehet bennünket elérni, és sok-sok információt megtudni rólunk. Ugye legfontosabb feladatunk volt az első körben az értékmentés, hiszen nagyon sokan kerülnek az utcára a szakmából. Gyakorlatilag informatikai csapatok, műszakiak, jog, kereskedelem, földi és légi személyzet. Ma már közel 800 ember van. Hangsúlyozni szeretném, hogy ez nem az Egyesület bázisa, ezek csak azok, akik megkerestek bennünket, hogy szeretnének dolgozni majd valamikor, vagy mi hamarabb újra munkába állni, és az a szám ez folyamatosan nő. Ezt mindezt gyakorlatilag egy olyan 2-3 hét alatt értük el. Informatikai vonalról megkeresett bennünket egy olyan csapat, aki korábban a Malévnek az összes informatika jelentős részét készítette és üzemeltette a Malév informatikának. Tehát mi is megpróbálunk egy olyan szakmai szempontrendszert felállítani, amely életképes lehet, akár önállóan is, vagy akár integrálva bármelyik mellettünk, mögöttünk dolgozó csapatok programjába. Ugye nagyon ezzel nem szeretném húzni az időt, ugye tervezés, értékelés. Itt megpróbáltuk egy kicsit vázolni, hogy valójában mi is van mögötte, milyen tartalom, vagy milyen tartalommal kell ezt az egészet megtölteni. És hát én azt gondolom, hogy az a szakembergárda, aki már most megkeresett bennünket, akár jogi vagy egyéb vonalról, mind-mind olyan kvalitás, amely egészen biztos, hogy hivatott arra, hogy segítse egy komoly szempontrendszer megalapítását vagy megalkotását, és akár ennek a szempontrendszernek a továbbvitelét, akár egy üzleti terv elkészítését. Azt ugye tőlünk most ne várja senki jelen pillanatban, hogy 2 héttel az Egyesület megalakulása után már itt kész üzleti tervet lobogtathatnánk, mert én azt gondolom, hogy ennek a komolysága messze megkérdőjelezhető volna. Úgyhogy én azt gondolom, hogy dolgozunk ezen az ügyön. A legfontosabb feladatunk az, hogy most ez a szempontrendszer, körülbelül ezek alapján, menjünk tovább a szlájdokkal, kérném szépen, elkészüljön, és mi hamarabb össze tudjuk rakni egy életképes légitársaság alapjait. Ugye nagyon fontos, amit többször elmondtunk ma, hogy várjuk a minisztérium válaszát, hiszen enélkül találhatunk ki sémákat, felépíthetünk gondolatokat, ezeket papírra is vethetjük, de amíg nincs konkrét válasz, hogy A vagy B, addig kicsit sötétben tapogatózunk, és ez a mi munkánkhoz elengedhetetlenül szükséges, hiszen csak így tudjuk megvalósítani azt, amit akár itt közösen is szeretnénk ezen a repülőgép fedélzetén, hogy legyen egy új légitársaság. A volumen nagyságát jelen pillanatban szerintem még senki nem tudja megmondani, hogy ez milyen formában tud majd elindulni. 3-4 géppel, 10 géppel, 20 géppel, 30 géppel. Egyet azonban itt el kell, hogy mondjak, és le kell, hogy szögezzek. Ugye ma Magyarországon, pontosabban az elmúlt hetekben, hónapokban, talán években, vagy talán az évtizedben politikusaink szeretik ezt hangoztatni, hogy nemzeti összefogás. Ugye ha most valamiért nemzeti összefogást meg lehetne valósítani, akkor ez a gondolat mindenképpen az. Ugye mi is gondolkodtunk az Egyesületen belül, ugye nyilván a jelenlévők is sokan tudják azt, hogy több csapat dolgozik azon, hogy hogyan lehetne légitársaságot létrehozni. Ezek a tímek között, vagy csapatok mögött egészen biztos, hogy valamilyen tőke, valamilyen pénzügyi befektetői csoport áll. Én azt gondolom, ha valóban nemzeti összefogásról beszélünk, ha ez a 4-5 csapat leülne egymás mellé, akár a minisztériummal egyetemben, egyáltalán nem elképzelhetetlen az, hogy egy Malév szintű, vagy ne, talán még a Malévnál is nagyobb légitársaságot közös akarattal, nemzeti összefogással tető alához lehessen hozni. De ugye persze könnyű azt kimondani, hogy nemzeti összefogás, amikor ezt meg kell tölteni tartalommal, nem csak azzal, hogy sétálok az utcán egy cél érdekében, hanem akár gazdasági vonatkozása is legyen ennek, akkor ezeket a gazdasági szálakat nyilván egy nemzeti összefogás mögé talán nehezebb tenni. Mi azt gondolom, hogy a Magyar Légiközlekedésért Civil és Szakmai Egyesület maximálisan nyitottak vagyunk bárkivel való együttműködésre és kooperálásra, hiszen egy a cél, hogy minél hamarabb legyen valami. Ugye a Blue Nose projekt, és ezt még nem mondtuk el, ez az első alkalom, hogy ezt elmondjuk valakinek, megkerestük az ILFC-nek a képviselőit, ugye ez volt a leasing cég, amely a gépeket bérbe adta Magyarországra, és megpróbáljuk visszahozni az egyik repülőgépnek az orkúpját, a radarkúpot. Ebben pozitív tárgyalásokat folytattunk, most a levelet azt nem tettük be, de gyakorlatilag hajlanak erre, és én azt gondolom, hogy néhány héten belül az egyik visszavitt repülőgéporra, és ezt kérném szépen, hogy írjátok meg, hamarosan Magyarországon lesz. De nem csak az orkúp, hanem a vezérsík is, hiszen ez ügyben is tettünk lépéseket, hogy egy orkúpot és egy vezérsíkot nyilván kikönnyítve, kiszerelve belőle az egyéb alkatrészeket, csak a szerkezetet visszajutatják ide Magyarországra. Nyilván ez is az Egyesületnek az egyik célja, hogy ez visszakerüljön. Amennyiben elindul egy új légitársaság, akkor el tudom képzelni, hogy annak az új tárgyalójában lesz ez kihelyezve majd, de hát nyilván ez egy közös akarat lehet később, hogy ezt hová fogjuk tenni. Ugye a Blue Nose Air projekt kapcsán sokak elkezdtek lelkesen rajzolni és kreatívkodni, ezért is tettük be, és hagyd ne nevesítsem most őket, de lassabban egy picit, rengeteg rajzott képet kaptunk a különböző barátainktól, akik támogatnak bennünket, elkezdtek rajzolni, hogy vajon milyen lehetne az elkövetkezendő időszakban majd egy új légitársaság, akár a Blue Nose Air arculata, de természetesen ez még nincs csak tervezet, de én azt gondolom, hogy a tervek
fognak majd minél előbb valóra válni és megvalósulni az elkövetkezendő időszakban. Ezeket egyébként föltesszük a weboldalra, és ugye a malértertő.hu vagy a www.bluenozer.hu weboldalon ez mind megnézhető, válogatható, és persze akinek van kedve, az rajzolgathat, küldhet be, nézzétek meg ezt a két csodálatos repülőt. Tehát valaki komoly fáradtságot, komoly munkát fektetett abba, hogy nagyon kreatív és ötletes rajzokat küldjön be, illetve grafikákat küldjön be repülőgépekre elhelyezve. Persze most joggal mondhatják azt, hogy könnyen dobálózik itt a rajzokkal, de hol vannak a milliárdok? Higgyétek el, hogy ezt a részét is össze lehet rakni, és össze is fogjuk tudni rakni, nekem meggyőződésem. Tehát ez volt a rajzos rész. És egy nagyon fontos dolog, hogy ugye 66 éves lenne, mondjuk azt, hogy lesz, és szerintem az mindenki ezzel egyetért, 66 esztendős lesz a Malév ez év március 29-én. Nincs elírva itt a projektorom mellettem, a 30-ánra szeretnénk ide a repülőgép emlékparkba egy hatalmas maléves napot, maléves délutánt összeszervezni. Várunk mindenkit nagy-nagy szeretettel, és ezúton is engedjétek meg, hogy megköszönjem a mai sajtótájékoztató helyszínének, a repülőgép emlékparknak a dolgozóinak azt a áldozatos és gyors munkát, hogy itt lehetővé tették, hogy meg tudjuk tartani a mai sajtótájékoztatónkat. És a másik fontos dolog, hogy és kérem szépen a kollégákat, ha lehet, akkor ezt vegyék bele az anyagba, hogy március 15-től újra nyitva van itt a repülőgép emlékpark. Ennyivel azt gondolom, hogy tartozunk az itt dolgozó kollégáknak is. Tehát visszatérve a 66. születésnapra, kérném szépen vissza a szlájdot, köszönöm. Tehát március 30-án 15 órától várunk ide mindenkit, aki bármilyen formában is kötődött a Malévhez, vagy csak szerette a Malév festését. Egy hatalmas bulira, egy nagy fiesztára, gyakorlatilag az egész arról szól, hogy legyünk újra együtt, és hát ünnepeljük meg a Malév 66. születésnapját. Lesz zene, körünkben köszönhetjük Csányi Sándor barátomat, aki a Gulyás király, a Szolnoki Gulyás Fesztivál atya, hiszen már a Szolnoki Gulyás Fesztivál 15-16 alkalommal került megrendezésre, és Sanyi barátomék vállalták azt, hogy egy 2000 főre fognak gulyást készíteni, természetesen ebből mindenki fog kapni, lesz fröccs, szörp, és jó zene, úgyhogy várunk ide mindenkit, ennek vigyétek hírét, március 30-án, tehát 15 órakor szeretnénk veletek itt találkozni, és hát sok-sok egyéb más helyen is, hiszen azon dolgozunk, azon vagyunk, hogy minél hamarabb újra legyen valamilyen légitársaság, amilyennek akár mi is részesei lehetünk, vagy legalábbis a létrejöttét, megalakulását segítettük. Én azt gondolom, hogy van még egy nagyon fontos momentum. Ugye azt jól tudjátok, és elmondtuk több fórumon is, hogy megalakult az Egyesület, beadtuk a bíróságra a papírokat, ennek van egy átfutási ideje. Sajnos ezzel várni kell. Rengeteg felajánlás és megkeresés volt az elmúlt időszakban az Egyesület címére, és megérkezett az első felajánlás is Pozsonyi László úrtól, aki az Egyesült Államokban lakik és él, $1000 utalt át, és ezt megköszönném, ha ezt is megírnátok, $1000 kapott az Egyesület tőle, és hát rengeteg felajánlás van, most már él a számlaszámunk is, ezt holnaptól kommunikálni is fogjuk, ki fog kerülni a weboldalra, hiszen rengeteg kézzelfogható felajánlás volt, úgyhogy Pozsonyi Lászlónak ezúton is nagy tisztelettel köszönöm az egész Malév csapat nevében, vagy Malér csapat nevében, hogy ezzel a hozzájárulással elindította a munkát és támogatja a mi elképzeléseinket. Az ő lánya egyébként hosszú ideig dolgozott a Malévnél légiutas kísérőként, úgyhogy még egyszer nagyon nagy tisztelettel és szeretettel köszönjük a felajánlást, természetesen egy levél formájában is meg fogjuk neki majd köszönni. Úgyhogy én azt gondolom, hogy sikerült, vagy legalábbis remélem, hogy sikerült a mai napon, ha többen az órátokra néztek, akkor elég pörgősre venni ezt a sajtótájékoztatót, de hát az idő az sürget bennünket, haladni kell, nincs időnk, hagyd nem mondjam, hogy mire, ahogy szoktuk ezt pestiesen mondani, tehát megyünk előre, ezt remélem jól látjátok, és hát egy komoly cél érdekében. Bízom abban is, hogy a kollégáim segítségével egyrészt az utazási irodák jóvoltából, másrészt pedig az önkormányzat részéről is új és friss információkkal láttunk el benneteket, hogy hol tartanak ők, hogyan készülnek erre az egész folyamatra, hiszen gyakorlatilag egy folyamat indult el február 3-án, és ezt mindenféleképpen minden formában kezelni kell. Úgyhogy én még egyszer nagyon szépen köszönöm nektek, hogy itt voltatok. Bárkinek bármilyen nemű kérdése van, akkor most várjuk a kérdéseket, és akkor hát köszönjük, hogy minket választottatok ma délelőttre. Kérdések? Tamás? Köszönöm szépen. Bihari Tamás Népszavától. Hadd kérdezzem meg, hogy a leveletekben volt-e szó a Malév név használatáról, ugye az állami tulajdonban van, illetve, hogy ezeket ha már itt a barátkozásról volt szó, hogy egy másik Csányi Sanyival is gondolkoztok-e, hogy esetleg felveszitek a kapcsolatot. És a harmadik kérdésem pedig az lenne, hogy hát itt a pénz az nagyon fontos dolog, de annál is fontosabb az idő. Tehát ugye 90 nap múlva lejárnak a kormányközi szerződések az unión kívüli repülőterekkel, hogy ha nem sikerül addig legalább névleg megalakulni egy új társaságnak, akkor azt tudhatjuk, hogy ebben történhet-e valami előrelépés. Ugye Kijev, Moszkva, Tel Aviv, stb.
Köszönjük szépen. Malév név, ugye ez volt az első. Igen. A Malév névvel kapcsolatban sok minden van. Én nagyon szeretem, viszont kaptam az elmúlt héten egy levelet Krakóból, az ottani magyar külképviseletről, azt hiszem ezt a Facebookra is, vagy a weboldalunkra is feltettük, amelyben azt taglalják, hogy a 90-es évek közepén talán szó volt arról, hogy az angol nyelvben, illetve erről most is nyilván szó van, az angol nyelvben a mallal kezdő szavak, azok nem minden esetben pozitív töltetőek, sokszor rosszat jelentenek, vagy rosszat sugallnak. És ez nemzetközi viszonylatban elgondolkodtató. Ugye erre mindig szoktam egy példát mondani, ettől függetlenül természetesen a továbbiakban is maradhat a Malév név. Én azt gondolom, ezen érdemes elgondolkodni, főleg annak tükrében, hogy most a Malév név egy picit nemzetközi piacon is a bedőlés kapcsán nem biztos, hogy annyira tündököl. Meggyőződésem, hogy megpróbáljuk, ha oda jutunk, abba a fázisba jut a mi munkánk, hogy tudunk egyeztetni a minisztériummal vagy a kormánnyal, megpróbáljuk azt elérni, hogy a Malév nevet megpróbáljuk elkérni és megszerezni természetesen. Úgyhogy én azt gondolom, hogy a Malév név kapcsán érdemes elgondolkodni. A franciában pedig kifejezetten a mal szó az tudjuk, hogy nem túl jó. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ezen érdemes elgondolkodni. Egyébként ez egy örökletes dolog volt a Malév név annak idején, és erre én korábban ugye sokat televízióztam, volt egy főszerkesztő, engedjétek meg, hogy ezt elmondjam, ő elmondta nekem mindig, hogy este adás előtt, hogy hidd el, hogyha a híradóba este beteszünk egy WC kefét, akkor azt mindenki megdöbben és csodálkozik, hogy hülyék, nem normálisak ezek, hogy ez mondja a híreket. Második nap már megszokják a WC kefét, harmadik nap pedig már szeretik is a WC kefét, amint mondja a híradóban a híreket. Úgyhogy valószínű, hogy a névvel kapcsolatban is ez lehet a megoldás. Én azt gondolom, hogy érdemes mindenképp futni köröket, sok kört futni abban, hogy a Malév név újra a levegőbe lehessen, amennyiben nem, akkor pedig ki kell találni egy újat, ami életképes, és természetesen kell csinálni egy ilyen culture checket, hiszen ne ütközzön semmilyen nációnak, semmilyen nemzetnek a kultúráját, ne sértse, és így tovább, és így tovább. Tehát erre van megoldás. A másik a Csányi ügy, egy barátom van, Csányi Sándor, ugye a Gulyás király, a másik Csányi Sándor még nem barátunk, de akár barátunk is lehet, amennyiben esetleg ő is mellé állna ennek az elképzelésnek, vagy ennek a szándéknak. Én azt gondolom, azt hallottam több helyről, hogy neki nincsenek ilyen ambíciói, ilyen törekvései, neki van egy magánrepülőgépe, vagy egy repülős cégük, amit üzemeltetnek, ők gondolom jól el vannak ezzel, de amennyiben esetleg nyitottak erre, akkor esetleg teszünk lépéseket ennek kapcsán. Harmadik volt ez az idő. Az időtényező, így van, a legjobban az idő sürget bennünket, én is azért beszélek egy kicsit gyorsan, mert ti is sietek vissza a szerkesztőségekbe. Az időtényező nagyon fontos, tudomásom szerint, és ha ez nem így van, akkor Csabi ezt cáfold meg, a desztinációkat szeptemberig lehet tartani. Az meg ugye még nem itt van. A legtöbb pilótának szeptember, október, novemberben járnak le a szakszói, tehát gyakorlatilag ebben azért még van egy pici tartalék, de én azt gondolom, hogy ezzel nem szabad foglalkozni, menni kell előre, és minél gyorsabban összerakni valamit, ami életképes, és aztán el lehessen indulni. Erre folynak törekvések, mi is tárgyalunk, és persze itt van a szempontrendszer, amit említettem neked, hogy dolgozunk azon, hogy haladjunk. Hát annyiban szeretném kiegészíteni a Misi szavait, hogy a szakszolgálati engedélyek. Ugye itt a 90 napos repülésre sokszor elhangzott a médiába, hogy legalább egy utat kell teljesíteni, ez is szükséges ahhoz, hogy folyamatos maradhasson a szakszolgálati engedély. A szimulátor gyakorlatok most tavasszal voltak mindenkinek aktuálisak, márciustól indult volna május végéig mindenkinek az fél éves kötelező szimulátor, ugye a pilótákat vesszük alapul. Hát ezt most mindenki saját költségén próbálja megcsinálni, Prágában járunk ki, és ott csináljuk azt a kötelező szimulátor gyakorlatot, amit itt csináltunk korábban. Ebben a hónapban nagy segítségre van egyébként minden pilótának, mert részben állja a költségeket ennek a szimulátor gyakorlatnak, hogy ennyivel is tudja kitolni a szakszó lejáratát. És akkor így még plusz fél évünk van, de a jogfolytonossága így sem adott, erre is majd nyilván találunk megoldást, de ez egy nehezebb része. Ugye, és még egy mondat, hogy ne ragadjunk le azért annyira a pilótáknál és a légiutas kísérőknél, minden tiszteletem az övéké, de ezen kívül rengeteg kereskedelmi szakember van, rengeteg jogi, és így további földi személyzet, kiszolgálók, tehát ez általánosan érint mindenkit. Köszönöm szépen. Van-e még kérdés? Hátul Császár Attila hírtől. Én azt szeretném megtudni, hogy mit írtak konkrétan a minisztériumnak, tehát mi szerepel ebben a levélben, mit kértek? Momentán ezt a levelet felolvasni nem tudom, de megígérem neked, hogy annyi tisztelettel akartunk lenni a minisztérium elé, hogy nem tesszük fel, most délután föl fog kerülni, neked pedig Attila e-mailben átküldöm a levelet, jó? Semmi olyan nem volt benne, egy teljesen baráti, megkereső levél volt, amiben elmondtuk, hogy gyakorlatilag kik vagyunk, honnan jöttünk, mit értünk el 2 hét alatt, és hogy szeretnénk velük fölvenni a kapcsolatot, hiszen most már egy komoly szakmai és egy komoly civil bázis áll mögöttünk, és egy életképes megvalósítási lehetőséget szeretnénk majd letenni az asztalra. Vagy ha már nekik van, akkor szeretnénk velük párhuzamosan dolgozni. De át fogjuk neked küldeni e-mailbe, oké, mire beérsz, akkor ezt megpróbáljuk oda küldeni a levelet. Egyébként azért nem tettük fel a levelet, mert illetlenségnek gondoltuk, hogy elküldünk egy levelet, azt hiszem múlt hét csütörtökön adtuk föl postára,
vagy szerdán, mindegy, megkapták csütörtökön, és ezt kitesszük addig, amíg nem válaszoltak. Én azt gondolom, ez nem lett volna fel a részünkről. Mi mindent nyilvánosan és természetesen látjátok, megpróbálunk nyíltan közölni mindenkivel, de a levél azt gondolom, hogy ezek után most már fölkerülhet, és akkor, de át fogjuk neked küldeni, és köszönjük a kérdést. Márványi Péter, IHO.pont repülés. 5 csoportot említettél, amelyik foglalkozik a Malibnak az újjászületésével. Ha ezekről a csoportokról valami részletesebbet megtudod. Egyrészt nem vagyok felhatalmazva, hogy bármit mondjak. Én azt mondom, hogy ne ragadjunk le az 5-nél, ez lehet, hogy 7, lehet, hogy 9, de 5 körül van, én azt gondolom, a száma azoknak a csoportoknak, amelyek komolyan vehetőek, ismereteim szerint, és foglalkoznak az új légitársaság megalakításának lehetőségével. Mondom, az 5 sem biztos, tehát ebben nem akarnak én dobálózni a számokkal, mert ezek nem konkrét információk. Tény az, hogy mi is tárgyalunk egy-két emberrel, egy-két csapattal, haladunk előre, és amint van valami, akkor látjátok, jövünk és mondjuk és tájékoztatjuk a közönséget, hiszen az idő. Van-e még? Ha nincs, akkor én a kollégám nevében, Pákó, maradj nyugodtan, megköszönöm a kollégáknak, hogy itt voltatok és velünk voltatok. Kapsz te is mindjárt szót, szóval... A Google-os képet ne vegyétek be, légy szíves, mert amennyire, akinek van kérdése, vagy szeretnétek esetleg interjút készíteni bármelyikünkkel, vagy a jelenlévők közül bárkivel, akkor azt szerintem ne itt a fedélzeten, hanem csináljuk meg a repülőgép mellett. Még egyszer nagy tisztelettel megköszönném, hogyha megírnátok, hogy a repülőgép emlékpark 15-től nyitva van. Ez is ugye az egyik apró bolya volt, hogy idehoztuk, és persze a 30-ai maléves buli, 66 esztendős a malév, de várunk mindenkit, lufthanzásokat, mindenkit, vizereseket, jöjjön mindenki. Egy a lényeg, hogy a repülésszeretők együtt legyenek, és itt legyenek 30-án 15 órától a repülőgép emlékparkban. Nektek nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok velünk, mindenkinek kellemes utat kívánunk hazafelé, és hát bárkinek állunk rendelkezésére még a továbbiakban. Köszönjük szépen, hogy megtiszteltetek bennünket. Sima leszállást is köszönjük. Az